a betelepülés történetéről szóló dal hangzott el a koszorúzási ceremónián. A város polgármestere elmondta, nagy öröm számára, hogy a Mözsi Német Nemzetiségi Klub energiát és időt fektetett abba, hogy ez az esemény létrejöjjön. Nagyon fontos, hogy a nemzetiségek az emlékeiket, a hagyományaikat megőrizve megszervezzék az ilyen találkozókat. Több településről érkeznek kórusok, és így tudják továbbadni a további generációknak azt, hogy ne múljon feledésbe ez a rendezvény. Elődeink nagyon sok mindent tettek azért, hogy mi ma itt ilyen körülmények között élhetünk. Így fogalmazott Koleszár Ferencné. Azért fontos, hogy megemlékezzünk ezekről az eseményekről, az ősökre, elődeinkre emlékezni kell. És hát úgy gondoltuk mi itt, hogy ugye emlékeztünk mi már több minden dologra, minden évben megtartjuk a legfontosabb nemzeti állami ünnepeinket, egyházi ünnepeinket, és ez egy nagyon-nagyon fontos ünnep, hogy ide betelepítették a svábokat, a németeket, hogy újjáépítsék az elhagyott, kiüresedett Magyarországot. A helyi zöldkert óvoda is szívén viseli a hagyományőrzést. Egy kis kulturális műsorral készültek a megemlékezésre. Óvodánknak van egy tehetséggondozó programja, ami a német nemzetiségi gyerekdalokat, körjátékokat foglalja magába, amit Tolna, Somogy és Baranya megyéből gyűjtöttünk, meg hagyományozódott ránk az óvodára, és ennek a keretein belül hetente tartunk egy táncfoglalkozást, és ennek a repertoáriából válogattunk most egy kis összeállítást. Az eseményen többször is elhangzott az a nem elhanyagolható fontos igazság, hogy a betelepített németek jelentősen hozzájárultak Magyarország, azon belül a mözsi település felemelkedéséhez is. Szorgalmukkal, kitartásukkal, munkamorájukkal.